Aha, bazd meg. Na, mesélj valami, Gyuri. Mit mesélj? Nem tudom. Menj a picsám. Nézd, bazd meg. Sütjük a jó kis kenyeret, minden. Jaj. Életem első... Mi a szarja ez? Mondjad már. Bundás kenyeret. Bundás kenyere. Ez a buzigép meg itt szerencsétlenkedik, mindjárt kivágom. Anyád. Remélem csak jó lesz, nem fogunk a budira szaladgálni. Hát már betoltunk egy kávét, meg egy kis teját, meg egy kis tojás, meg minden. Csak jó lesz. Merész bátorság volt ez. Nem baj. Bátor emberek vagyunk mi. Ennyi. Ez vicces, bassz meg. Nagyon-nagyon. 10 perc, és Facebookon köt ki ez a videó. Még annyi se szerintem. Az biztos. Csabi, szopd ki, jöhettél volna főzni nekünk. Nem tudom, hogy hol van, nem értem. Menjetek a picsába, nem tudom, hogy kell eljutni. Hagyjatok engem, Gyöngyösi utca, ugye Csabi? Gyöngyösi utca. Ó, mi a faszra álltam le ezt? Nyomj meg megint ezt? Igen. Na. Várj, fogjad közben.